Várjál, gondolkozok, milyen hang legyen. Hát ilyen györdös. Proszit emberek! Itt van! Mostantól... mit akarsz, bazd meg? Mostantól... mindenki... játszani fog egész nap! Igen! Ez az! Bravo! Ez az. Hey, ti is, mind. Van elég kontroller. Nincsenek nők. Ennyi. Kész. Játszunk. Egész nap. Ez igen. Benne vagyok. És mit fogunk? Egész nap játszunk. Mindenfélét. Igen. Elden Ringet fogunk nyomni, basz. Ez az! Ez az! Bravo! Platinázzuk az egészet. És utána fogjuk... és Dark Souls fogunk nyomni. Nem szerettem azt. Igen, egész nap. Nem fogunk elbújni a pittyegésre, amikor bekapcsol a Sony. Ez az. Ez jó beszél. Jó. És egész nap iszunk mind a kefeket. Ez az! Végre! Hát így lesz ez, én mondom neked. Így lesz. Na de, várjatok csak egy pillanatot, fiú. Ezt most azt mondja, hogy ő a háznak az ura? Elhiszitek neki, hogy csak minden nap szonizni fog? Nem hiszem én azt. Nem hiszem, fél ez az asszonytól. Igen, hát nem tudom. Gondoltátok volna, hogy ő lesz a... Nem ő lesz az. Fényi is kell. Az asszony, mikor hazajön, majd takarít és mosni fog. Igen, mosson tovább! Hallod? Hát nem tudom. Haver, biztos mosni fog. Szerinted mit fog csinálni? Hát nem fel vele beszélni, és nézzél rá. Itt fölállt és a haverok előtt itt löcsöli a sört. Nem, én mondom neked. El lesz az új papucs. Tiszta papucs a haver. Na hát én azt mondom, hogy szalonnát teszek éppen és leszarom. Egy tiszta köcsög vagy, faszikám. Te is kapsz az asszonytól. Csak hazajön, meglátod. Szétrugja a segged. Na, hogy meglátod, ki is szúrja a szemedet, csicska. Hát... mondom nektek, mind papucsok lesztek. Mind, annyian ahányan vagytok itt, és beszariak vagytok, ahogy csak itt látlak benneteket. De nem baj! Itt meghaltok, mint ahogy az asszony az, hogy meghaltok! Jaj, menjünk innen gyorsan, ígyjuk meg a kupát, és menjünk, Igen, én papucs vagyok, bevallom. De én nekem többfom van. és nincs is Sonym. Nincs Sonya. Hogy kerít ez ide? Én azt mondom, hogy akkor kell dolgozni, amikor az asszony lássa. És akkor kell játszani, mikor alszik. Igen, én is azt mondom. Egyezek. Az asszony, amikor hazajön, igaza van. De ami inkább van. Én meg kiugrok itten, hogy lássátok jobban. Na! Szerintem elég lesz. Ez az! Igen! Így is túl lehet élni, de én akkor is azt mondom, hogy szonizunk, amikor akarunk.